Magyar Festészet Napja, tehát október 18 a hivatalos Magyar Festészet Napja dátuma, és ez a kiállítás, ez a Magyar Festészet Napjának egy kiemelt rendezvénye. Én Kopasz Tamás vagyok, az intézetnek, a Képzőművészet és Művészetelméleti Intézetnek a vezetője. Majdnem azt mondtam, hogy az intézmény, hogy a Kepes Intézetnek nem én vagyok a vezetője, de szeretnék megköszönni a Kepes Intézetnek, hogy befogadtak kiállításunkat, és hát persze szeretettel köszöntöm vendégeinket, Dékán asszony, Dékán helyettes urat, rektor helyettes urat, a sorrendet persze rosszul mondtam, mindegy. És hát az én tisztem csak egy, hogy mondjak pár mondatot, és át is adnám a szót dr. Juhász Tibor rektor, egy tudományos rektor helyettes úrnak, aki bevezeti a kiállítást. Köszönöm szépen, tisztelt jelenlévők, az Eszterházi Károly Katolikus Egyetem vezetése nevében nagy szeretettel köszöntök mindenkit, aki a Magyar Festészet Napja apropóján szervezett mai kiállításon megjelent. Rövid köszöntőm két részből fog állni, az elsőnek lesz értelme. Az úgy kezdődik, hogy Isten éltesse a magyar festőket, különös tekintettel az Eszterházi Károly Katolikus Egyetem festőire, értem ez alatt a oktató kollégákat, illetve a egyetemünk hallgatóit. Nagy öröm számunkra, hogy hozzájárulásuk igen jelentős a magyar festészethez, illetve a magyar kultúrához, az Egerváros, illetve a régió kulturális életéhez. Elég csak a mai napot megnézni, ugye most jelen pillanatban egy kiállítás fog nyílni itt a Kepes központban, van egy másik a Líceum Omlajában, ahol szintén megtalálható néhány hallgatóknak a munkája, illetve hogyha elmegyünk a intézet honlapjára, végig lehet nézni, hogy októberben az intézet oktatóinak az ország szinte minden pontjában kiállítása. Köszönöm szépen nekik ezt a hozzájárulást. A hallgatói sikerekről mindenképpen szeretnék egy-két számot mondani. Ugye tavasszal zajlott a 36. OTDK, ahol a művészeti szekcióban 5 darab festőművészeti tagodat volt. Az 5 darab festőművészeti tagodatban 5 hallgató képviselte az intézményünket, ebből 4 díjat hozott. Elhoztunk egy első díjat, egy másodikat és 2 harmadik helyezést. Ezúttal is szeretnék gratulálni minden 5 díjazott hallgatónak, illetve a felkészítő kollégáknak. Hát, most jön a második része a beszédnek, ami már egy kicsit ingoványosabb lesz, ugyanis amikor intézetigazgató felkért a köszöntésre, akkor mondta, hogy engem most tudományos rektorhelyettesi minőségemben kért fel, és hát ugye akkor megértem, hogy akkor nekem most itt valami szakmai szavakat kell mondanom, amivel szemben még tudományos tekintetben is húzkodni szoktam, hiszen mondjuk egy történész konferencián én semmiképpen nem szeretnék történészebb lenni a történészeknél, hát egy művészeti konferencián meg aztán ez pláne igaz. Mindenesetre el szoktam mondani azt a mondatot, hogy az Eszterházi Károly Katolikus Egyetemen valahányszor tudományról beszélünk, mint annyiszor a művészetre is gondolunk, hiszen a művészet az legalább olyan fontos, és az egyetem művészeti tevékenysége legalább olyan eredményes, mint a tudományos. Na de most ugye itt arról van szó, hogy egy digitális festészet kiállítás nyílik, és hát a digitális festészetnél hallottam ezt a szó összetételt, felmerült bennem, hogy vajon mit gondolnak erről az emberek, hogy ez vajon az-e, tehát ez festészet-e. És hát gondolom, itt ugye nem kell a választ firtatni ebben a közönségben, de hát nagyjából azt szeretném elmondani, hogy most itt prezentálni, hogy egy laikus hogyan gondolkodik erről. Ugye én civil életemben matematikus vagyok, és hát ott már elég régen felmerült az, hogy a matematikai problémák megoldásánál számítógépet használnak. És hát ugye azt gondolná az ember, hogy ez a világ legtermészetesebb dolga, de azt kell, hogy mondjam, hogy a matematikán elég sokára ment ez át, tehát nagyon sokan voltak, akik nem fogadtak el egy bizonyítást úgy, hogy abban az egyik rész az mondjuk számítógépes vizsgálatok segítségével volt kezelve. Aztán hoztak persze egy szabályrendszert,
hogy amennyiben le van írva az algoritmus kristály tisztán, és ugye bizonyítható, hogy az algoritmus pontosan azt csinálja, amire a szerző használta, akkor talán már elfogadható, de szerintem ez még a mai napig áll, hogy egy olyan cikket, amiben számítógépes vizsgálatokra hivatkoznak, azt egy kicsit alásorolnak annak, amiben nincsenek ilyen számítógépes vizsgálatok. Ugye akkor a másik dolog, amivel szabadidőmben foglalkozom a matematika mellett, az a zene. De körülbelül annyira vagyok zenész, mint amennyire mondjuk egy pénztáros matematikus, tehát megint csak laikusként tudok hivatkozni erről. Eger városában érvényben van egy rendelet, hogy itt közpénzből csak olyan produkciók finanszírozhatók, amelyek élő zenészek által, tehát élő hangszerekkel vannak prezentálva. Ugye ezt egy kőbányai rendeletből vette át a város, és ugye hát amikor ezt beletették, akkor fölbojdultak ugye a zenekarok, hogy mi vajon az élő zene definíciója. Ugye nyilván világos volt, hogy mit akar kizárni a rendelet, azt, hogy valaki ide jöjjön, és akkor ugye egy playback eltátogja egy zenei kísérletre, ahol az ének is jön, ugye a saját dolgát, de aztán ugyanakkor felmerült a kérdés, hogy igenis mi van akkor, hogyha mondjuk alapvetően nem playback a produkció, csak egy hangszer jön a háttérből, hogy az akkor még élőzenének számít-e, vagy sem. És akkor mi van akkor, hogyha még csak nem is az van, hanem valami olyan effektet használ a zenész, amire, hogyha rátapos, akkor az bekapcsol egy másik szólamot, és valós időben prezentálja. Hogy az akkor élőzenének számít, vagy sem. Tehát erre persze senki nem tudott választ mondani, de mindesetre annyiban maradtunk, hogy akkor tud a zene ebből valamit kamatoztatni, hogyha előbb-utóbb kitalálnak valami olyat, hogy ezekkel az effektekkel sokkal izgalmasabb dolgot tudnak csinálni, mint effektek nélkül, és akkor nem fognak ilyen kérdések felmerülni. Na most ugye végignézve a kiállítás anyagát, amire már intézetigazgató úrnak köszönhetően volt lehetőségem korábban, én arra kérem a városvezetőket, hogy ne hozzanak semmilyen döntést, hogy ilyen digitális festészettel kapcsolatos kiállításokat nem lehet megrendezni, mert én úgy gondolom, hogy ez egy igazán értékes anyag itt. És megnéztem a festészet definícióját. Egyébként szó sincs benne arról, hogy nem lehet számítógépet használni, szóval minden további nélkül elfogadhatók ezek a művek még egy matematikus számára is festészeti alkotásoknak, és hogyha itt majd jobbra nézünk, amit még szerintem rajta kívül nem sokan látnak, akkor már is látunk egy olyan alkotást, amit a digitalizáció nélkül nem lehetett volna létrehozni. Szóval nagyjából ez egy laikus benyomása a digitális festészetről. Mindenesetre én nagyon örülök, hogy ez az irány gyökeret vehet az egyetemünkön. Kívánok végül az alkotóknak állandó ihletet, a jelenlévő befogadóknak katarzist, és mindenkinek nagyon jó egészséget. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Átadnám a szót dr. Horváth Dánielnek, de ennek kapcsán még gyorsan elmondom, hogy a kiállítás két kurátora, dr. Habil Ferenci Zsolt egyetemi docens, tanszékvezető a képzőművészeti tanszéken, és Horváth Dániel, aki elmondja szakmai megnyitó. Köszönöm szépen. A minap láttam egy reklám. Vincent, a festő, borongós, megszállott tekintettel mered a távolba, szalmakalap a fején, ruhája festékes, festőállványa nyeklik, varjak, szállnak, vészjóslóan a sötétkék, már-már lilás égen. Vincent, a megzabolázhatatlan festőállvánnyal küzd, egyre idegesebb, csapkod, kiabál, szídja a festéket a vásznak, Pólt, a szajhákat, a testvérét, a világot. Azt gondolhatjuk, hogy eszét vesztette, ám ekkor észrevesz a távolban az úton egy felé robogó teherautót. GLS. Olvasható a teherautó oldalán. Tépolya megszerítő. A futár egy csomagot nyújt át neki, leteszi az ecseteit, kinyitja a csomagot, egy iPad. Feltámad a szél, elfújja a felhőket, kisüt a nap, a varjak károgva elszállnak. Vincent arcát látjuk, mosolyog és fest. Fest az iPad-en. Boldog. Na jó, nincs ilyen reklám, de ez a lényegen nem változtat. Erről a lényegről szeretnék ma pár gondolatot megosztani önökkel, veletek. Egy digitális festészet kiállítás megnyitóján vagyunk, de mi is a digitális festészet? Egy újabb technikai eszköz, amivel kifejezhetjük magunkat,
stíluseket meghatározó modalitás újabb középtengelye. Egy újabb forma csupán, egy újabb médium. Érdemes ezt közelebbről is megvizsgálnunk. A tartalom nem változott évezredek óta. Emberi történetek, traumák, boldog érzések, szerelem és halál. A forma viszont fluid, folyamatosan születő és elhaló tulajdonság. A társadalmilag széles körben elterjedő technikák formákat teremtenek. A könyvnyomtatás elsőként könyveket hozott létre, majd a tömegsajtót, és ezzel a tömegmédiát. És ezeknek a technikákat formát kell adni, hogy egyszerűen használhatók legyenek, hogy kívánatosak legyenek, és az újabbnál újabb formák megszületését ez katalizálja. Nagyjából senki nem tudja, hogyan működik a számítógép, mégis szinte mindenki képes használni, persze mindenki a maga nívóján, köszönhetően az adatvizualizációs technikáknak, a számítógépes felhasználóbarát dizájnnak. A technika átalakulása látszólag felszabadítja a képzelet lehetőségeit, de mindezt kordában is tartja, és eközben a valóság megtapasztalását kollektíve alakítja át. Nem is gondolnánk, de hihetetlenül sokat alakított a tér és időszemléletünkön, a színérzékelésünkön, az arányérzetünkön, összességében a valósággal szemben támasztott elvárásainkon, a digitáliák tömeges elterjedése és azok élményközpontú formai megjelenései. A médium tehát valójában az igazi üzenet. Ezzel a kijelentésével a filozófus Marshall McLuhan nem azt állítja, hogy a tartalom lényegtelen. Azt mondja, ha túl sok figyelmet fordítunk rá, figyelmen kívül hagyjuk a forma tapasztalatainkat formáló erejét. Tehát, ha nem érted a médiumot, akkor nem érted teljesen az üzenetet sem. A forma és nem a tartalom az, ami hatékonyan változtatja meg a kollektív tapasztalatot, és így formálja világképünket. A digitális eszközök és platformok széleskörű elterjedése szinte végtelen lehetőséget teremtett a művészeti elképzelések formáöltéséhez. A digitális eszközök azonban nem csupán egy újabb ecset lett a művész kezében, hanem a művészi gondolkodásmód és esztétika megváltozását is eredményezte. Ezek az új látásmódok ma már visszahatnak a hagyományos festészeti alkotási módokra, koncepciókra, esztétikákra. Az élesnek vélt határ az analóg és a digitális megközelítés között egyre inkább eltűnik, átjárhatóvá válik, és fel kell tennünk magunknak a kérdést, hogy nem látjuk-e már az egész világot ezen a belénk épített digitális szemüvegen keresztül. Hogyan járhatunk ennek utána, és libbenthetjük fel Maya Fájtlát? Hiszem, hogy a művészeten és az alkotáson keresztül. Ha olyan műveket hozunk létre, amelyek igaziak, amelyek élnek, felértékelődik ezért az ön- és médiumreflexív alkotási módszer, amely az igazán mély festészeti alkotások sajátja volt mindig is. A festészetnek az illúzió miben létére rákérdező attitűdje, az a szemlélet, amely, mint például a Trompe-l'œil, vagy a formabontó Malevicsi törekvés, Duchamp egész tevékenysége, amely a médiumot magát is vizsgálat és művészeti kritika alá veti. A tét tehát nem kicsi, de kezünkben van a lehetőség, hogy az emberi létezés alternatíváit kutassuk. És ezen a ponton térjünk vissza Vincenthez. Ünnepeljük őt, ünnepeljük a festőket, és ünnepeljük ma a festészetet, ünnepeljük, hogy együtt lehetünk. Köszönöm.
szeretném felkérni Krasz Ádámot, a MOME doktoriskola hallgatóját. Krasz Ádám hangművészettel foglalkozik. Kérem, hogy hallgassák meg erre az alkalomra íródott Digitál Pigment 10 perc 25 másodperces kompozíciója. // Smiley face, the philosophy of digital art. First published Monday, February 23rd, 2015. Substantive revision Thursday, August 1st, 2019. The philosophy of digital art is the study of the nature and appreciative grounds of all those kinds of art whose production and presentation crucially involves computer processing. This first-order inquiry cannot proceed without acknowledgement of claims made by media and cultural theorists, art theorists, and art audiences concerning the way digital image and sound-making technologies are fundamentally changing our understanding of art, physical representation, and perceptual experience. These claims suggest that the Euro-digital condition on Europe, Hitler 1999, induces a loss of trust in the image, a new way of experiencing the world as indeterminate and fragmentary, and a breakdown of traditional boundaries between artist and audience, artwork, and artistic process. Testing these claims requires a formal understanding of the distinction between analog and digital systems and the implications of that distinction for aesthetic appreciation. The philosophy of digital art proceeds from a carefully articulated general account of digital representation to an investigation of the precise ways in which different kinds of digital art are digital. This leads to further investigation into the ways of artwork the Euro trademark as digital status bears on its appropriate appreciation.
állított anyag, tehát láthatóak a külföldi munkák, a montenegrói, a spliti és a rezsovi művészeti, képzőművészeti tanszékek hallgatóinak és oktatóinak munkái, valamint a magyar résztvevők azok, akiket hát a látókörükben voltak, és digitális vagy pedig a digitális festészet határeseteihez kapcsolható műtárgyakat hoznak létre. Hát valószínűleg kimaradt egy csomó ember, de hát majd a legközelebbi kiállításon biztos, hogy akkor ők szerepelni fognak. Itt tehát csak annyi maradt hátra, hogy megkérem a közönséget, tekintsenek a kiállítást, valamint a nagyszerű egri borból, ami az egyetem bora egyébként, valamint a pogácsából ott a pulttal szembe fogyasztanak egészséggel,